Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök minden egyes hallgatót, barátot, rokont, ismerős testvért, testvérnőt, közelvalókat és távolvalókat, és különös kegyelem az, amikor hirdethetem az evangéliumot, mert Pál apostol azt mondja Timóteusnak, hogy hirdesd az evangéliumot alkalmas és alkalmatlan időben. Különösen ebben az utolsó időkben, amikor diabolikussá válik a világ, fontos, hogy az Isten igéje hirdetve legyen, mert a hit az hallásból származik, a hallás pedig Istennek igéje által. Amikor Pilátus előtt állt Jézus, és kérdezte Pilátus Jézust, hogy csak ugyan király vagy te? Akkor azt mondja Jézus, hogy az én országom nem e világból való volna, mert ha e világból való volna az én országom, akkor az én apostolaim, kiválasztottaim, gyermekeim vitézkedtek volna, hogy át ne adassam te néked. De az én országom nem e világból való. És azt mondja Jézus, hogy mindaz, aki az igazságból való, hallgat az én szómra, mert én azért születtem el a világra, és azért jöttem, hogy az igazságról bizonyságot tegyek. Mert az igazság teszi szabaddá az embert, és hála Istennek én is 38 éve hirdethetem az igazságot, amikor újjászült engem, Isten igéje az ő szelleme által, és bevitt engem a szerelmes fiának az országába. És ezért nagyon fontos Péter apostolnak a szavait megfogadni, aki azt mondja a 2 Péter levében, hogy emlékeztetés által serkengetem a ti tiszta gondolkodásotokat. Tehát a tiszta gondolkodásnak is szüksége van emlékezésre. Mert Isten azt akarja, hogy emlékezzünk meg az ő csodáiról, hirdessük, ahogy a Zsoltár író, hirdessük az ő hatalmas dolgait. Mert Isten teremtette az egész univerzumot Jézus Krisztusban. Az ő hatalma által áll fel minden, ő benne, őre áll, és őre nézve teremtettek mindenek. És ezért fontos, hogy emlékeztessük az elménket arra, hogy Isten milyen hatalmas dolgokat cselekedett. De az emberi természet az nagyon érdekes, mert az ember olykor olyan dolgokra emlékezik, amit el kellene felejteni, és amit pedig nem volna szabad elfelejteni, arra emlékezik. És Isten nagyon jó tanítómester Jézus Krisztus által, mert tudta azt, hogy szükséges nekünk az emlékezés. Ez nagyon gyönyörű szó ez, hogy emlékezzetek meg. És azt mondja Isten igéje már a Mózes első rész 8. fejezetében, Isten azt mondja, hogy megemlékeztem Noéról, és szeretném pontosan idézni, mert nagyon nagy üzenet van benne. Az 1 Mózes 8-ban azt mondja Isten igéje, hogy megemlékezett pedig Isten Noéról, és minden vadról, minden maromról, mely ővel a bárkában volt, és szelet bocsátta Isten a földre és a vizek megapadának, és bezárulának a mélység forrásai, az ég csatornái, és megszűnt az eső az égből. Dicsőség Istennek. Tehát látjátok, hogy Isten is megemlékezett arról a úgymond ítéletről, erről a tragikus ítéletről, hogy víz által elborította ezt a világot, és az én hitem és látásom szerint Isten szenvedte olyan módon azt a borzalmas látványt, hogy sok millió ember élt akkor a világon, és ezeknek az embereknek, az Isten által teremtett embereknek el kellett pusztulniuk ebben az özönvízben, mert azt mondja, hogy megbántam, hogy embert teremtettem el a világra. És egy másik helyen azt mondja az Isten igéje, hogy ő is szenvedte Izraelnek minden gonoszságát. Tehát Istenben is van egy olyan érzés, hogy amikor látja a sok gonoszságot a földön, akkor ő is szenvedi ezeket, és nagy fájdalomon keresztül kellett neki ezt az ítéletet meghozni, és eltörölni a földről minden élő állatot, embert, és csak Noé 8 magával tartatott meg. És nagyon érdekes, így azt mondja, hogy megemlékezett Isten Noéról. Tehát, hogyha egy mai szlogennel akarnám kifejezni, ez olyan, hogy valaki megnyitja a csapot a kádba, hogy fürdeni akar, de közben eszébe jut, hogy el kéne szaladni a boltba, és mikor elmegy a boltba, elfelejti, hogy megnyitotta a csapot. Elfelejti.
és Isten megnyitotta a csapot az özönvíz által, és ő nem felejtette el elzárni a csapot, úgymond, mert 40 nap és 40 éjjel, ahogy esett az eső, fölfakadtak a vizek forrásai, és utána még 150 napig ugye víz alatt volt az egész világ, és azt mondja, hogy megemlékezett Isten erről. És olyan érdekes dolog, hogy amikor Ádám és Éva vétkeztek, és Kain, mikor megölte Ábelt, és felgerjedt az ő belső haragos természete Ábel ellen, akkor Kain elfelejtette azt, amit hallott a szülőktől az ős evangéliumban, hogy Ábel azért volt kedves Isten előtt, mert ő olyan áldozatot vitt, ami a bárányok kövérségéből vitte, de Kain elfelejtette azt, amit a szülőktől hallott, mert a hit az Isten igének a hallásából származik, és ő ugyanúgy hallotta úgymond az evangéliumot, hogy amikor még messzenek voltak Ádám és Éva, hogy Isten hogyan öltöztette fel őket, és fedte be az ő mezítelenséget, hogy egy ártatlan állatot leölt Isten, és ebbe a bőrruhába öltöztette fel őket, és először a világ történelemben egy ártatlan állat vére keveredik a földporával, és azt mondja Isten, hogy vérontás nélkül nincsen bűnbocsánat, mert csak nem minden vérrel töröltetik el. Tehát azt a vért vetette meg Kain, amit Isten fölállított, és inkább ő a föld gyümölcséből próbálta Istent úgymond kiengesztelni, és ezért azt mondja a Biblia, hogy Isten nem tekintett a Kain ajándékára. Tehát elfelejtette azt, amit neki emlékezni kellett volna arra, amit a szülőktől hallott. Ezért nagyon fontos megfogadni, amit Péter mondott, hogy egy emlékeztetés által serkenkedtem a tiszta gondolkodásotokat. És szükségünk van arra, hogy megemlékezzünk ezekről a dolgokról. És ugye milyen tragédia volt az, hogy Izrael gyermekei is elfelejtették azt, amit Isten mondott nekik, mikor hatalmas kézzel kihozta őket az egyiptomi fogságból. És elkezdtek zúgolódni. Ők visszaemlékeztek arra, amit el kellett volna nekik felejteni, visszaemlékeztek az uborkákra, a fokhagymákra, a pálhagymákra, és ugyanakkor elfelejtették a korbácsütéseket, és azt a szorongatást, amit az egyiptomi fáraó csinált velük. Elfelejtették. És Isten azt akarja, hogy emlékezzenek ezekre a dolgokra. És milyen csodálatos Istennek a közbenjárása, amikor zúgolódtak és bálvány dolgokat imádtak, hogy az aranyborjút felállították és elkezdték imádni, és azt mondja Isten, Mózes, vidd el innen ezt a népet, engedd, hogy fölgerjedjen a haragom, én eltörlöm ezt a népet, de téged nagy népé teszlek. És akkor érdekes dolgot cselekedett Mózes. Azt mondta Istennek, nem úgy, Uram, te ezt nem teheted meg. És egy por sátorból alkotott ember Istent emlékezteti valamire. Látjátok, milyen fontos az emlékezés? Mózes azt mondja Istennek, hogy emlékezzél meg az Ábrahám, Izsák és Jákobbal kötött szövetségről. Te nem törölheted ezt a népet. Emlékezzél meg. És akkor azt mondja a Biblia, és akkor Isten nem hajtotta végre az ő felgerjedt haragját, és nem törölte el Izraelt, mert ott volt egy ember, aki közben járt Izraelért. Tehát Mózes emlékeztette Istent arra a szövetségkötésre. És ezért volt olyan érdekes, ha Cippóra annak idején nem lett volna olyan prűd, hogy emlékezett volna arra, hogy Mózes körbe volt metélve, Cippóra volt Mózes felesége, és amikor mentek Midian földjéről Egyiptomba vissza, hogy a népet kiszabadítsák, és Cippóra ment Mózessel, és akkor azt mondja az ige, hogy az Úr Cippóra elé állt, és meg akarta ölni a Mózes gyermekeit, mert nem voltak körbemetélve. És akkor Cippóra fogott gyorsan egy éles követ, és lemetszette a fiának előbőrét, és azt mondja, vérjegyesen vagy te a szövetségért. Tehát a vérjegyesi szövetség az megállítja Istennek a fölgerjedt haragját, mert a szövetségbe csak azok léphettek be, akik teljesítik Istennek a kérését és az ő igéjét.
emlékeztetés által serkengetem a ti tiszta gondolkodásokat. Isten szeret megemlékezni. Istennek az egyik csodálatos tulajdonsága, hogy ő a Jézus Krisztus által a bűnösökért jött, és ő megemlékezik a bűnösökről. És ő szeret megbocsájtani a bűnöket. Amikor Sámson, aki 20 évig ítélte Izraelt, és elveszítette a kenetet, mert elárulta az Istennek a csodálatos ígéjét, és addig játszott Delila ölébe, amíg a Delila addig sírt, amíg kiszedte belőle, hogy mitől van neki az a felkent ereje és hatalma, és amikor ott volt a fogságba, a méltó büntetése miatt, amikor ott el kellett neki őrölni kellett neki vakon, megszégyenítve, megalázva a filiszteusok fogságába, és akkor egy érdekes dolgot cselekedett Sámson. Észrevette, hogy nő a haja, és akkor azt mondta a fiúnak, hogy vezessél engem az olyan oszlopokhoz, ahol ott vigadoztak több mint 3000-en a filiszteusok közé. És akkor felkiáltott Sámson, Uram, emlékezzél meg rólam! Emlékezzél meg még egyszer a te szolgádról, hogy bosszút álljak a filiszteusokon az én halálom által. Mert azt mondja a Biblia, hogy az ő halála által sokkal több filiszteus ölt meg, mint életébe. És Isten megemlékezett Sámsonról, az ő szövetségéről, az elhívásáról, és Isten visszaadta Sámsonnak ezt a hatalmas erőt, hogy az ellenséget pusztítsa el, mert Isten megígérte, hogy nem állhatnak meg azok az ellenségek ő előtte, akik a Kánaán földjén lakoztak, de ezt Isten odaadta Izrael gyermekeinek, hogy hitáltal nekik kellett legyőzni. És Sámson ilyen fölkent ember volt Istennek, de fölkiáltott, hogy emlékezzél meg én rólam. És milyen tragikus volt, hogy a szülők elmennek, Sámson szülei, és képzeljétek el, kiszedik a törmelék alól Sámsont, úgy van megírva, hogy a családtagok is elmentek papa, mamával, és viszik haza azt a halott, fölkent embert, aki ilyen hatalmas győzelmeket aratott a filiszteusok ellen. Tehát Isten megemlékezett róla. Isten szeret megemlékezni az emberekről, az általa teremtett emberekről. És milyen csodálatos az, hogy a Golgotai kereszten fel van függesztve két gonosztevő, Jézus Krisztus bal és jobb oldalán. És az egyik lator, aki fölfedezi azt, hogy Jézus, aki mellette van, ő neki egy olyan országa van, amelyik nem e világból való, és inti a társát, hogy te Isten sem féled, hát mi méltán szenvedünk. Ő méltatlanul szenved itt a kereszten, de mi méltán. Isten sem féled, és ez volt az ő szívbeli megindulása, mert a következő mondata az volt, hogy emlékezzél meg én rólam, amikor eljössz a te országodban. És abban a pillanatban jött a válasz erre az emlékezés szóra. Jézus azt mondta, hogy még ma velem leszel a paradicsomba. Tehát azért, mert ő felkiáltott szívébe, hogy emlékezzél meg én rólam, amikor eljössz a te országodba. Vajon barátaim, testvéreim, ma hányan emlékeznek meg erről a csodálatos eseményről, ahol Jézus Krisztus legyőzte a halált, legyőzte az ellenséget, a fejedelemségeket, a hatalmasságokat, az élet sötétségnek a világbíróit, mind legyőzte, és ezt a győzelmet a halála és feltámadása által átadta az újjászületett keresztények számára. Mert amikor Jézus testben volt, nem lehetett kétszer, két helyen is egyszerre, nem lehetett Jeruzsálembe és Betániába is, mert a fizikai törvény őt is kötötte. De amikor eljött a pünkösd, eljött a Szent Szellem, és kitöltetett, ez már függetlenül ország határoktól mindenütt tudott munkálkodni a drága Szent Szellem, mert kitölte, és most már mindenki igényelheti ezt, hogy Uram, emlékezzél meg rólam, emlékezzél meg arról a csodálatos győzelemről, amelyet én érettem, ahogy Pál apostol mondja, hogy vele együtt haltunk meg, és támadtunk fel a halálból. És vajon hányan igénylik ezt, hogy együtt halljanak meg ő vele? Azaz elismerjék azt, hogy Jézus Krisztus a szabadító, ő a megmentő, megváltó, nincs senki más. Nem tudta senki ezt a váltságművet elvégezni, csak egyedül Jézus Krisztus. És ezért ma ez az üzenet, hogy emlékezzünk meg az ő csodáiról. Azt mondja Ézsaiásnál, az ige nagyon csodálatos, azt mondja, hogy
Elébe megy annak, aki örvend és igazságot cselekszik, akik útjaiban rólad emlékeznek. Dicsőség Istennek. Tehát ezt Isten elkötelezi magát, hogy elébe megy annak, aki örvend és igazságot cselekszik, és a te utaidban megemlékeznek rólad. Tehát ezért szeretek én is megemlékezni, már hála Istennek 38 éve Istennek a csodáiról, hogy milyen hatalmas kézzel hozott ki engemet is a sötétségből, a bűneimből, és bevitt az ő szerelmes fiának az országába. És én ezt kívánom sok barátomnak, ismerősömnek, aki még nem ismerte meg Jézus Krisztust, hogy kiáltsál fel te is Istenhez, hogy emlékezzél meg én rólam. Milyen sokat elfelejtkeztem te rólad, és milyen sokszor nem adtam neked hálát. Ahogy mit mondja az Isten, hogy aki hálával áldozik, az dicsőít engem, és aki az útra vigyáz, annak mutatom meg Istennek a szabadítását. Szeretnéd, hogy Isten megszabadítson téged az átkoktól, a betegségtől, a nyomorúságtól, a törvénytelenségtől, a lázadástól, a bűnös természetettől, akkor hívd segítségül Jézus Krisztus nevét. Mondd el te is, hogy emlékezzél meg én rólam. Emlékezzél meg, és Isten szeret megemlékezni az emberről, mert ő úgy szerette ezt a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta oda, hogy ha valaki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Az pedig a kárhoztatás, hogy a világossága világra jött, és az emberek inkább szerették a sötétséget, mint a világosságot, mert az ő cselekedeteik gonoszak. És sajnálatos tény, hogy a bűnnek van egy ideig, óráig való gyönyörűsége. És ezért szeretik az embert a bűnt elkövetni. Na de a bűn zsoldja a halál. Az Isten kegyelmi ajándéka pedig örök élet, a mi Urunk Jézus Krisztusban. Emlékezzél meg! Amikor a Jelenések könyve vége felé azt mondja Isten, hogy amikor feltámadnak a halottak, mindenki föl fog támadni, a halál kiadja, a pokol kiadja a halottakat, a pokol kiadja a halottakat, a tenger kiadja a halottakat, és mindenki föl fog támadni, és odaáll Isten ítélő széke elé, és azt mondja a Biblia, hogy könyvek nyittattak meg, és az élet könyve is. És megítéltetnek abból, amiket az ember cselekedett. És akinek nem találtatott beírva az élet könyvébe, azaz nem született újjá szellemtől és víztől, az a kénkővel égetett tüzes tóba fog kerülni. Senkit nem akarok megijeszteni, de Isten igazsága és az ő szeretete megköveteli, hogy a bűnt megbüntesse. És a legnagyobb szeretetét abban mutatta meg, hogy mi helyettünk a saját fiát büntette meg ott a Golgotai kereszten, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Én azt kívánom, hogy ezt az örök életet nyerd el. Nyerd el, és hívd be az életedbe Jézus Krisztust. Ő nem személyválogató, nem helyválogató. Ő meghallgatja a te kérésedet, ha vonaton vagy, ha buszon vagy, ha otthon a magányodban vagy, ha özvegy vagy ár vagy, Isten meghallgatja a kérésedet, ha őszintén kiáltasz hozzá. Bárhol lehetsz ezen a világon, bárhol, hajón, repülőn, utazhatsz bármerre, nyomorúságban lehetsz, bárhol, ha őszintén kiáltod, Isten meghallgatja a te kérésedet, mert szeret téged, hiszen feláldozta az ő egyszülött fiát. Te éretted, hogy aki hisz ő benne, ne vesszen el, hanem örök élete legyen. Én ezt kívánom neked, hogy örök életed legyen Jézus Krisztus által. Felejtsd el azt, amire a sátán emlékeztet, mert ő nagy emlékeztető, hogy emlékeztessen a bűneidre, az átkaidra, hogy mennyire méltatlan vagy arra, hogy Isten szeressen téged. A sátán erre próbál emlékeztetni. De én meg arra emlékeztetlek téged, hogy a sátán le van győzve. Jézus Krisztus hatalmas győzelmet aratott a Golgotai kereszten. Ezért tudott felkiáltani, hogy elvégeztetett, de ez még csak az út kezdete volt, de lement a Seolba, a Hádesbe, és ott megnyitotta az utat. Lent volt 3 napig, és kijött győztesen. A halál ellenőtlenedett, föltámadt az ő lelke és a szelleme, és visszament a testébe, hogy mindenki, aki hisz ő benne, által menjen a halálból az életre. Ezt az életet kívánom neked, hogy megismerd és légy szabad, mert az ige szabaddá tesz, Jézus Krisztus szabaddá tesz, az ő igéje szabaddá tesz, és minden egyes prédikáció, minden egyes ima, minden egyes böjtölés, a háladás, a magasztalás által a sátán ereje egyre kisebb lesz azért, mert Isten nekünk adta a csodálatos igehirdetés szolgálatát, hogy
hirdessük az ő nagyságos dolgait, amíg ő vissza nem jön. Isten áldjon meg benneteket Jézus nevében. Amen.